Éreztél, jó? Jó? Már forog. Na, igen, szóval tehát a lényeg az, hogy én 13 éve nem sportolok. Pál. És akkor szültem 2 gyermeket, és akkor úgy nagyon nem izgatott a sport. Akkor tavaly így bekattant nálam, március 8-án, hogy akkor most igen úgy. Nőnap alkalmából elhagyom a kenyeret, és akkor utána meg ilyen közös barátok, vagy ilyen társasági emberkék mondták, hogy meg kéne nézni a Royal Fitnessbe a Marcsit. És akkor március 29-én szerdán tavaly, 2012. 2012. Igen, ott kezdődött, a hátsó sorban. Elbújva. Igen, a jobb hátsó sarokban. és akkor 3 hónapig szenvedtem, akkor semmi nem volt, meg sem mozdult, meg sem erre nem ment a súly, meg semmi. És akkor biztatást igényel. Igen, macskák mondtak, hogy igen, hogy ne hagyjam, és akkor tavaly nyáron a nyaralásomon már olyan képek készülhettek. Szeptember 29-ére lefogytál. Igen, 10 kilónál tartottunk. Igen. És akkor utána mondtam Marcsi, mert ne álljak mérlegre, mert nincs értelme. Ami a lényeg, hogy most jelen pillanatban ott tartok, hogy 2 darab ruhaméretet lefogytam, ami egy nőnél szenzációs, mert az egész ruhatárat ki lehetett cserélni. Úgyhogy mondtam a Zuramnak, a Tibinek, igen, hogy akkor ennek ez az ára, hogy a ruhatárnak meg ő lesz a finanszírozója, úgyhogy most itt tartok, ja. Igen, ami a legfontosabb egyébként a társaság. Barátokat is szerettél. Az rengeteget. Hogy nekem a példaképem az mindig is az anyukám marad, van, lesz, már nincs. De mögé beállhatnak még emberek a sorba, hogy ő van most mögötte. De én ezt teljesen halál komolyan mondom. Tehát elindított bennem valamit a Marcsi, amit szerintem most már nem hagyok abban, meg fanatikusan. Hát ilyen heti 4-szer lejárok a Royalba, hát szerintem így. És eljön a táborokba is. Ja igen, most már Mátrább ott voltam, beavattak. Most megint itt vagyok. Mit mondhatnék még? Szerintem ennyi. De még velem maradt, ugye, köszi? Meg együtt maradunk sokáig. Igen, egy darabig, igen. Na, ja.